Ugye most az olvasásba belenéztünk, megtudtunk nagyon sok mindent az olvasásról, hogy gyakorlatilag mi ez a módszer, hogyan alkalmazta ő, de mi volt még ezen túl, amivel ő gyakorolt egyébként a különböző konferenciákra, és pedig kicsit visszatérnék az előadás címére, hogy három autóval a nyelvek országútján, amit Lomkatónak köszönhetünk. És egyszer egy ilyen beszélgetés során Lomkató megjegyezte, hogy bár neki nincs autója, de a nyelvek területén legalábbis három autóval közlekedik. Ugye az egyik az autológia, amiről itt szó volt, tehát autó, mint önmagam, magamban, a lógia pedig, mint logosz, beszéd, önmagamban beszélni. Tehát ez volt az egyik, akkor amit már megismertünk, amiből belenéztünk, és aminek a lényegét tulajdonképpen ő is elmondta, hogy ez az autolexia, vagyis olvasni a magam számára ilyen hasonló regényeket, olyan dolgokat, ami engem érdekel. És a harmadik pedig az autográfia, vagyis írni az önmagam számára. Állítólag ő tucatnyi füzetet hagyott maga után, amiben az általa tudott összes nyelven írta a spontán dolgokat, nagyon egyszerű dolgokat. Ez is egy gyakorlási módszere volt. Volt egy olyan anekdotája is, hogy ott a Moszkva-térről egyszer mostanában még nyelven angolodott rá, még konferenciára éppen készült, és azon a nyelven beszélgetett önmagával, és aztán egyszer csak hallotta, hogy valaki körülöttem magyarul beszél, és akkor odaszólt azért, jaj, de jó, maguk is magyarok tetszenek meg! Igen, viszont ez mindig egy kihívást jelent, mert amikor az ember elkezd beszélgetni önmagával, akkor ugye felmerülnek olyan témák, amelyekre esetleg nem tudja a szót, és akkor döbben rá arra, hogy erre a szóra neki szüksége van. És ez nagyon, nagyon hasznos visszajelzés. Tehát az egyik leghasznosabb tudás az az, hogy mit tudunk és mit nem tudunk. És erre akkor döbbenhetünk rá, amikor próbára tesszük magunkat, akár úgy, hogy írunk, akár úgy, hogy beszélgetünk. Az önmagunkban való beszélgetés azért is nagyon hasznos, mert hát milyen dolgokat akarunk elmondani, mondjuk egy beszélgetés alkalmával, amikor az idegen nyelvet akarjuk használni, mint önmagunkról szeretnénk beszélni. Én megnézem azt a nyelvtanulót, aki majd azt fogja elmondani, amit egy ilyen tankönyvből megtanult, hogy most nem tudom, X-ul, Y-ul föláll, előveszi a poharát, iszik belőle, fogad most. Ilyet soha nem mondunk el egy társalgás közben. Viszont ezzel a módszerrel rá tudunk hangolni. Persze ez egy kicsit önismereti munka is, és akkor ki tudjuk találni ezeket a mondatokat. Kis munkával, persze este hazamentve, ugye egy ilyen buszutazás után, amikor magunkban beszéltünk, igenis kinézhetjük a szótárból azt, amit nem tudtunk, és legközelebb már alkalmazhatunk. Sőt, az is lehet, hogy mondjuk az ember elképzel ritkább szavakat, és elképzeli azt, hogy mondjuk egy bizonyos helyzetben, tehát ezt az börtönbe kerül, és csak akkor engedik ki, hogyha tudja azt a bizonyos szót egy idegen országban, vagy valami szóval. Itt is lehet játszani ezzel, mondjuk, hogy csak akkor juthatok ki, nem tudom, hogy mi az, teszem azt dánul, vagy bármilyen nyelven, hogy búzavirág. Ez azért jó, mert tudjuk, hogy egy-két nyelvtan, mondjuk Kossuth például börtönben tanult angolul, hát a kiejtést azt nagyon furcsán néztek rá Amerikában, amikor ugye kikerülvén oda előadást tartott, az egyik képviselő meg is jegyezte, hogy milyen érdekes ez a magyar nyelv, annyira hasonlít az angolra. Tehát, hogy ugye ez is mutatja azt, hogy tökéletesek nem lehetünk, lehetünk, törekednünk kell természetesen arra, hogy tökéletesek legyünk egy idegen nyelvben is, de hogy ez a szépség a nyelvtanulásban, hogy ez az egyik dolog, amit rosszul, hibásan is érdemes tudni. Igen, erre volt egy például, hogyha mondjuk valaki elmegy vegyésznek vagy orvosnak, akkor biztos, hogy annak nem lesz jó vége, hogyha azt úgy gyakorolja azt a szakmát, hogy rosszul tudja azt a dolgot. Főleg, ha orvos. Hát, persze, de a nyelv, ezért mondta, hogy a nyelv az egyetlen olyan dolog, amit rosszul is érdemes tudni, mert már néhány mondat töredékből, néhány szóból is össze lehet rakni a hidat, ami két ember között elvezet. Hát én ennyit olvasnék föl, és nyilván itt kicsit ismételjük azt, amit már elhangzott, hogy ez egyre mélyebben hasson, és hogy egyre inkább kedvet kapjanak önök is kézbe kapni egy idegen nyelvű könyvet.
és ezzel a módszerrel elolvasni. Ez azért nagyon izgalmas, mert én is szkeptikus voltam, amikor ezt kipróbáltam, és nagyon sok ember szkeptikus volt, akinek ezt a módszert bemutattam, vagy akár megtanítottam rá, és nagyon izgalmas élmények fordulnak elő. Volt például egy szobatársam, akit 3 hónapig tanítottam németre. És egy idő után megmondtuk ezt a Kovács úr ül, fekszik, olvas, fogadmos stílusú könyvet, és akkor a kezében nyomtam Jerome Key Jerome 3 ember 1 csónakban című könyvet németül. És mondtam, hogy olvassa el. Nézett rám, döbbentem, hogy most itt nem varázskodjak vele. És körülbelül 3 perc múlva összecsapta a könyvet, és biztos nagyon jókat kívánhatott nekem. Aztán én oda mentem, elmagyaráztam neki ezt a rejtvényfejtős dolgot, hogy türelemmel próbálja meg kitalálni, mint egy rejtvény, és foglalkozzon vele. Teljesen mindegy, hogy megérti azt a szót. Erről szól a nyelvtanulás, hogyha komolyan veszük. Komolyan vett, mert én is ezt komolyan mondtam neki, és azt vettem észre, hogy 3 hónap tanulás után, kb. 15-20 perc múlva elkezdett nevetni. Valamiképpen az esemény, amit olvasott, ez a történet, és a humor az fontos, az átszüremlett a szövegen. Nyilván nem értett minden, de a lényeg szempontjából ez érdektelen volt. És most erről ennyit akartam így saját történetként elmondani. Térjünk vissza Lompatóra. Ezek után fölmerül a kérdés, hogy a idegen nyelvoktatás miért nem így néz ki, vagy legalábbis párhuzamosan miért nem tudnak ezekről a tanárok, mert nem ajánlják a diákjaiknak ezt a dolgot. Nem az olvasás, de ugye, amiket itt felolvastunk, ezek az emberek azzal foglalkoztak, ami őket érdekli, interessze. És hát ugye nem csak külföldön érdemes ezt a módszert megismertetni, ezért szeretek megragadni minden ilyen alkalmat, ahol ezt így el lehet mondani, hogy Lompató rendkívül fontos, legyünk büszkék rá, adjuk tovább a nevét másoknak is, hadd ismerjék meg. Ha van nyelvtanár ismerősük, kérdezzék meg nyugodtan, hogy ismerik-e Lompatót, megdöbbentő lesz, hogy nem mindenki ismeri, lehet, hogy valaki azt mondja, hogy igen, már hallottam róla, de lesz olyan, aki egyáltalán nem hallott róla, és ajánlják a figyelmébe, mert én azt gondolom, hogy egyrészt ilyen honfiúi, honleányi, most itt Lompatónak a szó használatát idézem, ő azt szereti ezeket a szavakat használni, hogy büszkeségünk, hogy ez feljegyen, legalább ismerjük meg mi magyarok, még jobban, de egészen azon a szinten, hogy alkalmazzuk is. Ami miatt én még nagyon fontosnak gondolom Lompató módszerét, az, hogy itt nem csak arra buzdítja az embert, hogy megtanuljunk egy idegen nyelvet. Ugye az egész Lompató jelenségnek a filozófiai háttere tulajdonképpen az, hogy több nyelvet tanuljunk meg. Tehát egy nyelvet mindenki meg tud tanulni, kisebb elhatározással. Most persze nyilván idegen nyelvről van szó, de hogy arra ösztönöz, hogy minél többet. És nekem az a tapasztalatom, hogy egy átlag nyelvtanuló, akiről egyébként a könyveiben is beszélni szokott, az is meg tud tanulni egy 2-3 idegen nyelvet. Az teljesen mindegy, hogy milyen szintre jut el, lehet, hogy csak minimális szinten fogja tudni, lehet, hogy csak 50 szót fog tudni, de valamilyen szinten bele fogja élni magát, bele fog épülni az a néhány szó, az a néhány mondat. A könyvem írásakor mégis egy ilyen átlag nyelvtanuló lebegett lelki szemeim előtt. Tehát Lompató a módszerét azt nem kívánságosaknak, nem a legtehetségesebbeknek szánta, hanem az átlagembernek, ahogy az előbbi 10 példán is láttuk, akikben tényleg van valami indítatás arra, hogy ne kivágjanak ennek a korlátnak. Ugye hoz egy olyan példát is, hogy egy... hogy ismertük olyan kortást, aki 2 nyelven tudott. Tehát kitűnően beszélt akár magyarul is, de már írni nem tudott, és hogy meg tudta értetni magát,
és ez egy portás volt, tehát mégis azért egy nagyon egyszerű ember volt, akinek az életébe belefért hírnyel. Azon a szinten természetesen, amit ő minden szükség. Igen, és hogyha már az ember egyszer áttöri ezt a falat, ami ezt egyennyel felé vezet, és ez nem kell sok, néhány tucat vagy néhány száz szó, amit azért megláttam egy-két hét alatt, akkor már gyakorlatilag eljut arról pontra, hogy egy idegen nyelvűvel tud egy alapszintű társadalmást folytatni, és néha persze van olyan, hogy meg kell kérdezni, hogy bocsánat, ez mit jelent, de már azon a nyelven kérdezi meg, és azért egy nagyon jó gyakorlat az, hogy az ember tudja körülírni idegen nyelven a fogalmakat, tehát bármilyen nyelven, mondjuk, hogy a ceruzához azt mondom, hogy valami, amivel írni lehet. És akkor ahhoz nem kell más tudni, csak azt, hogy írni meg, hogy lehet. Tehát egy csomó szót, tehát nincsen tragédia, nincsen katasztrófa akkor, hogyha az ember egy-egy bizonyos szót nem ismer.